Szervusztok, gyerekek! Ma este egy norvég mesét mondok el nektek, a három fenyőfáról. Három fenyőfa állt a dombtetőn. A legnagyobb fa szép és egyenes volt, erős. Messze nyúló ágai voltak. A kisebbik fenyő nem volt olyan terebélyes, de napról napra fejlődött és növekedett. A harmadik fenyő azonban igazán nagyon kicsi volt, vékony törzsű és egészen alacsony. Bár csak olyan nagy és erős lennék, mint a legnagyobb fenyő, sóhajtotta a kicsike fa. Nagyon hideg tél volt ebben az esztendőben. A földet belepte a hó. Karácsony közeledett. Bár csak eljönne értem a télapó, és elvinne karácsonyfának, sóhajtotta a legnagyobb fenyő. Bár csak engem vinne el, mondta a kisebbik fenyő. Bár csak engem választana, kívánta a harmadik fácska. Egy napon fázós kis madár jött, szögdécselve feléjük. Megsérült a szárnya, és ezért nem tudott repülni. Kérlek, legnagyobb fenyő, itt maradhatnék az ágaid közt, szólította meg félénken a kismadár a fát. Nem lehet, mondta a legnagyobb fenyő, nem lehet madár az ágaim között, mert éppen karácsonyfának készülök. Pedig úgy fázom, panaszolta a kis madár. A legnagyobb fenyő azonban nem is válaszolt. Így hát a törött szárnyú kis madár odébb ugrált a kisebbik fához. Kedves kisebbik fenyő, megengednéd, hogy itt maradjak az ágaid között? Kérdezte. Nem, felelte a kisebbik fenyő. Nem ringathatok semmiféle madarat az ágaim között, mert hát ha éppen most vinne el valaki karácsonyfának. Ekkor szegény didergő kismadár tovább ugrált a harmadik fácskához. Drága kicsi fenyő, itt maradhatnék az ágaid között? Kérdezte. Hogy ne maradhatnál, kismadár? Felelte a harmadik fácska. Búj csak egészen hozzám. Majd megmelegítelek, amennyire csak tőlem telik. A kismadár felugrott a harmadik fácska ágai közül, és ott nyomban el is aludt. Hosszú idő múlva a harmadik fácska édes halk csengettyű szót hallott. A hangok egyre közeledtek, már egészen ott hallatszottak a dombon. Elhagyták a legnagyobb fenyőt, elhaladtak a kisebbik fenyő előtt is, de amikor a harmadik fácska elé értek, elhallgattak. Mind a három fácska látta az apró csengettyűket, egy rénszarvas húzta, szép, kicsi szánkón csüngtek, amelyből most kiszállt az utasa. Télapó vagyok, mondta. Karácsonyfát keresek egy nagyon kedves, kicsi gyermek számára. Vigyél engem, kiáltotta a legnagyobb fenyő. Engem vigyél, ágaskodott a kisebbik fenyő. A harmadik fácska azonban meg sem szólalt. Te nem szeretnél eljönni? Kérdezte a télapó. Dehogy nem. Nagyon szeretnék, felelte a harmadik fácska, de hát itt kell maradnom, hogy vigyázzak erre a beteg kismadárra. Éppen elaludt. Kicsi fa, mondta a télapó, te vagy a legszebb fácska a világon. Téged viszlek magammal. Azzal gyöngéden kiemelte őt a földből,
olyan óvatosan, hogy az ágai közt megbúvó kismadár fel sem ébredt. Aztán szánkójába állította a csöpfenyőt a kismadárkával együtt, majd maga is beült mögéjük. És a kicsi szánkó ezüstös csengettyűszóval tovasuhant velük a karácsonyi havon. Suttog a fenyves zöld erdő, télapó is már eljő, végre jár az esztendő, cseng a fürge száncsengő. Végre jár az esztendő, cseng a fürge száncsengő. Télszele hóval, fagyjal jő, el kell most a nagy kendő, libben a tarka a nagy kendő, húzza, rázza, hűszellő. Suttog a fenyves zöld erdő, rászitál a hófelhő, csendül a fürge számcsengő, véget ért az esztendő. Csendül a fürge számcsengő, véget ért az esztendő. Csendül a fürge, szárcsengő, véget ért az